Köszöntöm nézőinket, önök Kaposmenti magazinunkat látják, Jela Jászmin Grész vagyok. Nézzük, mit kínálunk a mai műsorban. A kommunizmus áldozataira emlékeztek Dombóváron. Az uniós közös agrárpolitika reformjának aktualitásairól informálódhattak Dombóváron. A hagyományápolás jegyében zajlott az iskolai disznóvágás. Jelmezek, helyi termékek és jó hangulat a városi farsangon. Az országgyűlés 2000. június 13-án határozott arról, hogy minden év február 25-ét a kommunizmus áldozatainak emléknapjává emeli. Ilyenkor országszerte tartanak megemlékezést, felidézve azok emlékét, akik az erőszak rendszer áldozataivá váltak. Megemlékeznek családtagjaikról és szeretteikről is, akiket a kommunista rezsim meghurcolt és kiszolgáltatott. Dombováron a kommunizmus áldozatainak emléknapján Gyarmati Gyöngyi, az I.S. Gyula Gimnázium intézményvezető helyettese osztotta meg gondolatait a városi megemlékezésen. Feltétlen hitünk lehet valódi fogódzó. Fájdalmas dilemma, hogy lehetette ez valódi felszabadító gondolat a kommunista diktatúra időszakában, a Rács Szilárdan felrakott arcvonások mögött mélyen elrejtve. A feltétlen hallgatásra ítélt, megsebzett nemzedéknek lehetette valaha bizodalma abban, hogy valaha megélhetik a saját fájdalmaik kimondását. Hogy elmeséli majd egyszer valaki az ő szemszögükből a történetüket. A gimnázium diákjai verssel és énekkel tették méltóvá a kommunizmus áldozataira való emlékezést Dombováron. A világot szűröm én, mint szivacs a tengert, savakat és lúgokat, isteneket, embert. A világot eszem én, a világ esz engem. Egymás szája, és bele vagyunk mind a ketten. Egymás gyomra elemészt, amit megemésztek. Örök halál vagyok én, mégis örök élet. Így kezdődik az éhezés, reggel élénk az ébredés. Aztán úgy érzed, hogy fáradsz, aztán úgy érzed, hogy vágyadsz. Agyadra ül az unalom, aztán megszáll a nyugalom. Nincs se erőd, se kedved és, aztán megszáll a rettegés. Csullag Gábor, diakonus is megosztotta gondolatait a kommunizmus áldozatainak emléknapja alkalmából. A történelem számtalan jó példát mutat arra, amikor az ember szándékot szerint alakította, amit rábíztál, és ezáltal méltó módon folytatta teremtő munkádat. Az 56-os emlékműnél a város előjárói és vezetői helyezték el koszorúikat. A megemlékezésen, amelyet az I.S. Gyula Gimnázium prezentált, megtudhattuk, hogy az intézményben a kommunista diktatúra időszakában vallásos témái miatt lemeszelt, majd a későbbiekben restaurált seccok fedezhetőek fel. A város megbízásából a városi önkormányzat felkérésére kommunizmus áldozatainak emléknapja tiszteletére adtunk műsort, és rögtön szeretném kifejezni a megbecsülésemet a kedves kollégának, Hajós Károly tanár úrnak, aki a szervezője volt a műsornak, és az ünnep szónokának, Gyarmati Gyöngyi intézményvezető helyettesnek, és valamennyi diákomnak. Rendkívül méltóság teljes, az alkalomhoz illő, és sajnos rendkívül aktuális megemlékezés volt. És köszönöm Csullag Gábornak is, hogy elmondta az imát az áldozatokért, és beszédében ő is utalt rá, hogy fájdalmasan aktuálisan csengenek az ima szavai. Ma már összerakhatjuk és megérthetjük a múlt darabkáit, megfogalmazhatjuk az elődeink által átélt traumák tanulságait. A kommunista diktatúra áldozatai holtukban is felkiáltó jelek lehetnek számunkra, hangzott el a megemlékezésen, amely után a Szent Orsolya Bencés iskola központ pedagógusai intézményük udvarán a rendszer áldozatává vált Mindszenty József szobra mellett emlékeztek meg a kommunizmus áldozatairól. Mint tönkre ment.
Szakmai fórummal várta a mezőgazdászokat a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Dombóváron, ahol többek között az uniós közös agrárpolitika reformjának aktualitásairól is szó esett. A 2023-tól érvénybe lépő stratégia kiemelt támogatási rendszerével kapcsolatban Györfi Balázs, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnöke hangsúlyozta, hogy eddig nem látott forrás lehetőségek nyílnak majd meg a magyar gazdák előtt. Naszfari Endre, a dombóvári gazdakör elnökeként köszöntötte a vendégeket. A település polgármestere Pintér Szilárd hangsúlyozta, Bizik Torna megye megerősödésében az agrárium vonatkozásában is, és arra biztatta a jelenlevőket, hogy a jövőbeni lehetőségek mentén minél több olyan beruházást valósítsanak meg, amely kedvez a foglalkoztatás növekedésének. A Tolna megyei szervezet munkájáról vendég Edit, a Nemzeti Agrárkamara Tolna megyei elnöke számolt be a megjelenteknek. A megyei szervezetnek elég sok fontos feladata van, de azt gondolom, hogy a legintenzívebb munkát azt az egységes kérelem beadási időszakban végzik a kollégáink. A Tolna megyében beadott 5000 egységes kérelemből 3550 darabot adtunk be a falugazdászok segítségével. Ez 70%-a a beadott kérelmeknek. Másik fontos feladatunk a földbizottsági jogkörben ellátott feladatunk. Itt tavalyi évben 3000 adásvételi szerződést véleményezett a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei szervezetének az elnöksége, és ebben a munkában bennünket 104 települési agrárgazdasági bizottság segít, ami összesen 650 tagot jelent. 2010 óta látványos emelkedés volt tapasztalható az agrárgazdaságban, amely köszönhető a támogató politikának. Emelte ki az eseményen résztvevő Ferdman Zsolt, mezőgazdaságért és vidékfejlesztésért felelős államtitkár. Azt is hangsúlyozta, hogy az elmúlt egy évben 1500 milliárd forint forrás kihelyezés történt, melyből 900 millió forintot fordítottak a gazdák fejlesztésekre. A fórumon a jövőbeni változásokról beszélt Györfi Balázs, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnöke. Közös agrárpolitika reformjait éppen most tervezzük, vagy egy részében benne is vagyunk nyakig. Ugye a normál esetben 21-27-ig tartana a ciklus, ugyanakkor most két átmeneti esztendőt élünk. Ez azért van, mert Brüsszelben nem sikerült a jogalkotást kellő időben elvégezni. Ezért most egy olyan időpillanatban vagyunk, ebben a két esztendőben, amikor még a régi szabályok szerint, de már az új büdzsé forrásait költjük. És 23. január 1-től az a terv, hogy elindul a közös agrárpolitika új szabályozás kerete, és hát erre kell közösen felkészülni, hiszen nagyon sok újdonság áll majd rendelkezésre, nagyon sok új dologgal kell megismerkedni a gazdáknak, és ahhoz alkalmazkodni is. Ugye vannak változatlan dolgok, például az, hogy továbbra is két pilléres vidékfejlesztési, illetve közvetlen kifizetési lábbal számolhatunk. Azt gondoljuk, hogy az egyes pilléres kifizetések vonatkozásában az átcsoportosítással, amit a kettes pillérből tettünk át az egyesbe, elérhetjük azt, hogy a hektár alapú kifizetések nemhogy csökkennek, de talán még egy kicsit emelkedni is tudnak. A kettes pillérbe pedig, mivel oda lehet hazai forrást biztosítani, ezért egy hatékony lobbizásnak köszönhetően egy nagyon robosztus forrástömeg áll rendelkezésre. Háromszor akkora pénzt tudunk a magyar vidékre fordítani ebben a 7 éves tervezési időszakban, mint az előző 7 esztendőben tehettük meg. Ez egyébként 4300 milliárd forintot jelent. Ha ehhez még hozzáveszünk az egyes pillér, a közvetlen kifizetések 3300 milliárd forintját, akkor elmondhatjuk, hogy a 2021 és 27 közötti időszakban 7600 milliárd forintot van lehetőségünk elkölteni a magyar vidékre. A kormány jelentős forrást biztosított a hazai vidékfejlesztési programba. A korábbi 17,5%-ról 80%-ra nőtt a hazai társfinanszírozásnak a mértéke. Ez azt jelenti, hogy minden egyes állattartótelep korszerűsítés, kertészeti, élelmiszeripari beruházás, vagy akár az AKG kifizetésekből minden 100 forintból 80 forint a hazai, és csak 20% az uniós rész. Ez azt jelenti, hogy 4-szer annyit teszünk hozzá, mint amelyet az unióból kapunk. Ez jól mutatja, hogy a kormányzat mennyire elkötelezett a magyar vidék fejlesztésében, és nyilván mi ebben partnerek akarunk lenni, és a gazdálkodókat még tájékoztatni, hogy ők felkészülten várják ezeket a lehetőségeket. A gazdáknak az agrárökológiai programban évente kell majd vállalást tenniük. Azokra kapnak a gazdálkodók kifizetéseket. Ugye ezeket a vállalásokat ugye egy évre teszik a gazdálkodók. Kicsit lehet hasonlítani az AKG-hoz, de ugye az egy több éves és pályázható, pályázandó program. Ez pedig egy, ha valaki vállalja kötelezettséget, akkor automatikusan jár neki a kifizetés, viszont csak egy évre vonatkozik.
A magyar kormány elkötelezetten épít a magyar agráriumra. Legfőbb céljuk a vidéki gazdaság és foglalkoztatás, és a hazai élelmiszertermelés megerősítése. Egy régi hagyományt idézett meg a Szent Orsolya Bencés Iskola Központ, melybe évek óta bevonják a diákokat is. A tanári kollektíva erősítése gyanánt született meg az ötlet évekkel ezelőtt, amelyet az iskola télvégi rendezvényei közé is felvettek. A Szent Orsolya Bencés Iskola Központban több éves hagyománya van a disznóvágásnak, melyből aktív szerepet vállalnak a gyerekek is. 5 éve indult ez a projekt. Volt egy pályázatunk, Menő Menzák volt a címe, és abba igyekeztünk különleges elemeket beletenni, és volt egy ilyen, aminek a címe az volt, hogy disznóvágás egészségesen. És azóta ez hagyománnyá vált, most már 5. alkalommal rendezzük ezt meg. Tulajdonképpen a tanárok azok, akik feldolgozzák a disznót, nem élve jön ide, tehát ilyen véres jelenetek azért nincsenek, és az osztályok be vannak osztva, és különböző fázisait megnézik a feldolgozásának, hogy hogyan történik ez. Ez egyben néphagyomány megismerése is, meg hát egy érdekes dolog. A pedagógiai alapelvünk az élményszerű oktatás, és azt hiszem, hogy ez az, mert ezt azért úgy mindenki megemlegeti. Ha idősebb diákjaink visszajönnek, akkor mindig a disznóvágás szerepel a szép emlékek között. Úgy indult az egész, hogy először csak a pedagógusoknak volt egy disznóvágás, és akkor jött az ötlet, hogy miért ne szélesítenénk ezt ki. És bármilyen furcsa, a gyerekeknek a többsége az még nem látott disznóvágást, pedig hát azért ez egy nagyon ősi régi magyar hagyomány. Először egy picit féltünk, hogy valóban hogy kerül ez ide, de így most már, hogy hagyománnyá vált, szinte kizárólag pozitív visszhangja van ennek az egésznek. És azt is egy kicsit feladatnak éreztük, hogy ugye elterjedt egy időben, hogy mennyire egészségtelen a sertéshús, meg ne, hogy ezt eloszlassuk, és van egy kis tudományos háttere is az egésznek, tehát hogy biológia órákon, meg természetismeret órákon beszélünk arról, hogy ezt lehet egészségesen is csinálni. És valóban, a diákok nagy része az intézményben hagyománnyá vált rendezvényen kívül máshol nem találkozott még a magyarországi paraszt háztartások egyik legnépszerűbb tradíciójával, amit rendszerint télen a hideg napokban végeztek. Otthon nem, de itt az iskolában 4 éve igen, nagyon hangulatos szokott lenni, és másnap meg is esszük a disznóból a hurkát meg a kolbászt. Csak az iskolában találkoztam vele, minden évben szokott lenni, és leszoktunk jönni az osztályokkal megnézni. Görögországból származok, és ott nem disznót, hanem bárányt szoktak vágni húsvétkor, viszont személyesen még nem láttam, mert olyankor otthon vagyunk Magyarországon. A gyerekek osztályonként többször visszatérnek, így a feldolgozási folyamat minden fázisába betekintést nyernek. Az évekkel ezelőtt a tantestület összekovácsolására szervezett disznóvágást, ami azóta hagyománnyá vált az iskolában, már az intézménybe járó összes diák és pedagógus várja. A dologban benne vagyok, mert otthon is rendszeresen vágunk disznót, dolgozunk fel, és hát nem egy újdonság. Mert valaki már látott ilyet, valaki mamánál, papánál már volt disznóvágáson, hát valaki meg egyáltalán. A lányok azok ugye egy kicsit finomabbak, ők egy kicsit óckodnak tőle, de szokták élvezni ők is ugyanúgy. Beszoktak ők is szállni, ők is ugyanúgy részt szoktak benne venni, aki bevállalósabb persze. Ez ki tudja, hogy melyik része ez a disznónak? Melyik része ez a disznónak? Tessék, ez a gerince és a... Ez itt melyik része? Ha a gerincének az eleje, akkor nyilván... Természetesen az oktató jelleg sem hiányozhat az intézmény hagyományápoló rendezvényéről. A nagyobbak tudását már a számukra feltett kérdésekkel tesztelték, míg az alsóbb évfolyamosok tollal, papírral felszerelkezve érkeztek, hiszen órájuk témája a disznóvágás volt. A gyerekek izgatottan tették fel kérdéseiket a felnőtteknek a disznófeldolgozási folyamatai láttán. A disznóvágás másnapján a diákok és a pedagógusaik azt a hurkát és kolbászt fogyasztották el ebédre, amelynek elkészültét végig követhették a nap folyamán. Farsang idején különböző szokásokkal, látványos eseményekkel próbálták előzni a zord telet. Dombóváron maskarába öltözött gyerekek és néhány bevállalós felnőtt hesegette ezzel a módszerrel a telet a városi farsangon.
A rendezvényt egybe kötötték egy kistérségi termelőket felsorakoztató vásárral. A telet búcsúztatták, a tavaszt hívogatták Dombováron, ahol a városi farsang helyszíne volt a művelődési ház előtti tér. Pont átmeneti időszakban vagyunk, elkezdett fújdogálni a szél, de remélem, hogy ez nem zavarja az itt lévőket. Többször próbálkozott már a város városi farsanggal, de ez ide jelent, hogy ebből a szempontból, hiszen kültére került megszervezésre, és csatlakozott a rendezvényhez az Agrár Marketing Centrum is, hiszen helyi és környékbeli kistermelők is felmutatták portékáikat. Úgy látom, hogy a gyerekeknek minden ízlik, szülők nagyra nyitatják a pénztárcájukat. Játszótér is van a háttérben, azt, amit tudtunk ingyen szolgáltatást nyújtani, ott is teltház volt, eddig folyamatosan úgy érzékeltem. Változatos színpadi programokkal is készültünk. Azt hiszem, hogy ma a gyerekek jól érzik itt magukat, és estére könnyű dolgok lesz a szülőknek, hiszen könnyen alvásra fognak fordulni. Aztán emlékszem, hogy alsós koromban mindig nagyon készültem rá, és mindig duzzogtam, hogyha nem kaptam díjat. És az ember korosodik, akkor egy kicsikét nyűg volt, és felnőtt fejjel meg azt gondolom, hogy egy nagyon vidám része az időnek, hiszen búcsúztatjuk a telet, várjuk a tavaszt, ugyan már a beöltözés elmarad, de farsangi fánkot azért még családi körben mindig megsütjük. A délután pár szófordulattal jellemezhető, állarc mögé bújt felnőttek, vidám gyerekek és a portékáikat kínáló árusok, akik között természetesen helyiek is voltak. Többel is sikerült beszélnem. Azt gondolom, hogy szinte minden terméket előállítanak, amit a helyi termékekből lehet. A méz az mindenféleképpen vezeti a piacot, ezen túlmenően nagyon öröknek, hogy mézes kalácsos is van Dombaváron. Nyilván a sertés feldolgozásának is van hagyománya, velük is találkoztam itt. Tehát én azt hiszem, hogy mindenféle megtalálható, amit egy kis termelő elé tud állítani, és jó szívvel ajánl mindenkinek. Nyilván ennél még sokkal fontosabb, hogy ők megtölték a piacot is Dombaváron hetente háromszor, és ami ennél még örömtelébb, hogy a vásárlók is nagy érdeklődésre fordulnak irányukba. A dombováriak ez alkalommal a rendezvény irányába fordultak. Nagy érdeklődéssel, szép számmal érkeztek a télbúcsúztató eseményre, ahol a hideg ellenére mindenki jól érezte magát. A délután folyamán tiszteletét tette Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője is. Én nagyon szeretem az ilyen kavalkádot, illetve az ilyen lehetőségeket. Ez arra jó, hogy a helyi termelők be tudnak mutatkozni, és a termékeiknek egy részét el tudják akár ilyen vásárokban is adni. Több standot meglátogattam, a süteményeseket, puszedli árusoknál voltam, illetve két mézárusnál, őket ismerem is. És nyugodtan mondhatom azt, hogy nagyon-nagyon jó termékekkel jöttek ki, illetve itt a tolnaiak pedig friss kolbászt, hurkát hoztak, az is csodálatos volt. Tőlük nem vásároltam, mert nem rég vágtunk disznót, úgyhogy csak kóstoltunk. De kulturális műsorral ezt a kettőt összehozni, és az embereket vendégül látni itt Dombováron, azt gondolom, hogy nem is sok pénzbe kerül, és egy nagyon jó hétvégi programot adunk az embereknek. Mindez a program az Agrárminisztérium támogatásával tudott megvalósulni. Egész életemben, kiskoromtól kezdve nagyon-nagyon nem szerettem soha beöltözni. Talán egyszer volt, hogy fel kellett húznom állarcot, illetve valaminek beöltözni. Tehát én ezt a részét a farsangnak nem szeretem, de jó látni azt, hogy az emberek attól függetlenül, hogy én nem szeretem, ők élvezik. A művelődési központ felhívására sokan érkeztek jelmezbe a hétvégi rendezvényre, ahol a térségi termelők is szerepet kaptak. Az Agrárminisztérium támogatásával jött létre ez az esemény. A Tolna megyei önkormányzat egy szakmai partnerként működik közre az eseményen, és hát Dombóvár város önkormányzata ennek az eseménynek a főszervezője. Itt a mai napon 15 helyi termelő kapott lehetőséget arra, hogy megmutassa, hogy milyen kiváló adottságokkal és milyen kiváló adottságokból milyen kiváló termékeket lehet előállítani. Úgyhogy alapvetően nagyon sokféle terméket, nem csak olyat kóstolhatunk, ami elsősorban így az ízlelő bimbóinkat csigázza fel, hanem képzőművészeti és népi iparművészeti termékek is helyet kaptak ezen a mai rendezvényen. Úgyhogy alapvetően azt gondolom, hogy minden adott ahhoz, hogy jól érezze magát a közönség, és az a különlegesség ennek a mai rendezvénynek, hogy úgy vásárolhatunk, és ez volt az egyik fő célkitűzése is a mai eseménynek,
szeretnének, hogy úgy tölthessük el az időnket adott esetben egy ilyen piacon, hogy közben kulturális élményekkel is legyünk gazdagabbak, így aztán kiváló tolnamegyei művészek koncertjeit is meghallgathatjuk a mai napon itt Dombóváron. A gyerekkoncertek mellett arcfestés, népi játszótér és sok finom falat, többek között a farsang elmaradhatatlan kelléke, a fánk várta a rendezvényre kilátogatókat. A zsűrit igen nehéz feladat elé állították, a jelmezt magukra öltök, ki kellett választaniuk közülük a legjobbakat. Nézték az ötletességet, a kreativitást és azt is, hogy mennyire sikerült viccesre a telet elűzni kívánó jelmez. Hogy mennyire sikerült jól a télűzés, az a következő napokban kiderül, de hogy a rendezvény elérte a közösségépítő célját és a környékbeli termelők termékeinek megismertetését, az egyszer biztos. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!